Sziasztok! Nagyon szeretjük a chili szószt, és hogy adalékanyag és tartósítószermentes legyen, házilag szoktam készíteni. Ti szoktatok chili szószt csinálni? Ha igen, akkor hogyan? Köszi, ha megírjátok, illetve azt is, hogy melyik országból nézitek a videót. A mai videóban az egyikféle chili szósz receptemet mutatom be, ami paradicsomos alapú. Szeretek többféle paradicsomot használni, és inkább az édesebb, kevésbé savas fajtákat részesítem előnyben, mivel ezekből finomabb ízű a szósz. Szoktam sárga és zöld színű szószokat is készíteni. A sárgába sárga paradicsom és sárga chili paprika kerül, míg a zöld színű szószba pedig érett, zöld színű paradicsom és zöld chili paprika kerül. Azok is nagyon finomak. A paradicsomokat megmosom, majd összedarabolom. 800 g paradicsomot daraboltam most össze. Ehhez adok 100 g chili paprikát, melyet szintén megmosok és összedarabolok. A magokat nem szoktam kiszedni, csak a zöld szárrészt vágom le. Vegyes fajtájú csiliket használok, de fogok tanácsot adni, hogy mit csinálj, ha túl erős, vagy nem elég csípős a chili szószod. A chili paprikát hozzáöntöm a paradicsomhoz. 2 darab édes paprikát szintén megmosok és összedarabolok. A magokat eltávolítom. Én most tévépaprikát használtam, mert csak az volt itthon, a pirosakból zakúszka és ajvár készült. Azért jobb a piros színű paprika, mert azzal szebb lesz a szósznak a színe. A paprikákat a paradicsommal összekeverem. Abban az esetben, ha több befőttes üvegbe teszed bele a hozzávalókat, ne keverd össze a zöldségeket, a chili paprikát, a csemegepaprikát és a paradicsomot egyformán, arányosan oszd szét az üvegekbe. Miután mindent összedaraboltam, elkészítem a felöntőlevet. 1 liter vízhez adok 30 g sót, és alaposan összekeverem. Ez a chili szósz fermentálással fog készülni. Egy kis darab gyömbért megmosok, majd hámozás nélkül darabokra vágok. A gyömbért tisztára mosott befőttes üvegbe teszem. Ezt a mennyiségű gyömbért 7 decis üvegbe tettem. Az üvegbe teszek egy kis marék kakukkfüvet és 2-3 szál rozmaringot. A csilis, paprikás, paradicsomos keveréket az üvegbe teszem. A zöldségekre ráöntöm a felöntőlevet, ügyelve arra, hogy a lé ne érjen az üveg nyakánál feljebb, és a zöldségek lé alatt legyenek. Ha szükséges, akkor használj leszorítót. Az üveget egy épp, sérüléstől mentes, befőttes üvegtetővel lezárom. Az üveget tálcára teszem, mivel az első pár napban egy kis lé kifolyhat az üvegből. Az üvegben apró buborékok jelenhetnek meg, illetve a lé opálossá válhat, ez nem gond. A fermentálás természetes velejárója. Mikor a buborékok eltűnnek és a lé letisztul, akkor mehet is a kamrába. A chili szószt körülbelül 4 hét után lehet felhasználni. 2 lehetőség van, az egyik, hogy 4 hét múlva leturmixolod, vagy pedig közvetlenül fogyasztás előtt. Ez lehet akár 1 év is. Ahogy látjátok, nagyon klasszul néznek ki az üveges chili szószok, nálam ezek 1 évet álltak, és most vettem őket elő. A chili szószt leturmixolom. Attól függően, hogy milyen sűrű szószt szeretnél készíteni, rajta hagyhatod a levet, így egy hígabb szósz lesz, de akár le is szűrheted, ha sűrűbb szószt szeretnél. Külön üvegben szoktam fermentálni chili paprikát, édes paprikát és paradicsomot is. Ezeket akkor bontom fel, amikor leturmixolom a fermentált chili szószhoz valókat. Amennyiben nem elég csípős a szószom, akkor teszek hozzá még fermentált chili paprikát, ha túl csípős a szószom, teszek hozzá fermentált csemegepaprikát, vagy pedig fermentált paradicsomot. Mivel mindig más jellegű chili paprikáim vannak, így nehéz előre kiszámítanom, hogy melyikből mennyit tegyek. Van, hogy csípősebb fajtáim vannak, van, hogy kevésbé csípősek, tehát ez a biztos, így bármikor tudom édesíteni, vagy pedig csípősebbé tenni. Érdemes olyan üvegbe tenni, amiből könnyen ki lehet önteni. Nálam ezek most befőttes üvegbe kerülnek, mert pácoláshoz lesznek majd felhasználva. Turmixolás után érdemes hűtőben tárolni, ahol akár évekig is eláll. A chili szószt, amennyiben nem turmixolod össze, akkor a kamrapolcán nagyon sokáig el lehet tartani. További szép napot, köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!